Egy. És ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 41. részének Poroszországgal, ahol folytatjuk nagyra törő terveinket. Nem hiszem el, véletlen rányomtam a leállítás gombra. So sorry. Ez igen. Hihetetlen. Mayonnaise Kings Ryan, sziasztok! Hello, sziasztok! Eltűntem egy pillanatra, mert véletlen rányomtam a leállítás gombra. Szóval visszajöttem, visszatértem. Tehát lesz majd egy 23 perces rész is fel a YouTube-on. Be akartam írni a számot, és be van állítva nekem, hogy melyik billentyűre kell, van a gyors billentyű beállítva, elfelejtettem és megnyomtam. Szóval véletlen leállítottam az élőadást. Na. Visszatértem. Itt vagyok. És igen, mert már volt rá... Szia Richard újra. Szervusz Matthew, szia újra. Üdv újra itt. Véletlen leállítottam az élőt. Hetes, mi az már... Hetes? Ja. Hetes gombra van beállítva nekem gyors billentyűre a leállítás, és be akartam írni, hogy 7500. És ahogy megnyomtam, pak! Szevasz! Már kapcsolata is lesz. Szóval a YouTube-on lesz fenn egy 23 perces 40. rész majd. Ne lepődjetek meg rajta a sok 1 órás mellett. Visszatértem, feljöttem pihizni. Na, jól tetted, Matthew, örülök neki. Örülök neki. Ki ellen megy a háború. Kebabékat fehérítjük. Redukt autonómia. És éppen Kínát szabdalom föl. Amennyire lehet, utolsó kínai háborunk, 1930-ba járunk, szóval hát most itt tartunk. 6000, az ott 10, az ott 7,5, tessék, akkor adjatok még 7000 pénzt. És akkor így nullán vagyunk. Hát akkor ez így ennyi lesz, hölgyek urak, nem tudunk mit csinálni. Ez a 129 000 fős sereg szerintetek elég lesz? Szerintem elég lesz. Szóval mobilizálunk. És oda szépen beugrunk. Mekkora Kínának a hadserege? Gyenge vagy, mint a harmatapóca. De tudod mit? A 118 000-est is oda viszem. Itt még megy a kiképzés, de oda viszem, attól függetlenül. Ígyni. Lehet, hogy kombinált gombra fogom rakni majd, igen. Igen, jó a tipp. Jó a tipp, meg valami olyanra, amit mondjuk nem nyomkodok sűrűn. Csak úgy az nagyon kézre esik nekem a numerikus billentyűzetnél, mikor leállítom a dolgokat. Csak elfelejtettem egy pillanatra. Wow! Mi van India? Nem bírsz a saját izéddel? Mi történik itt? Narakpur izé, föl fog lázadni? Vagy most mi van itt? Jó, mindegy. Intézze India. Többi engem nem érdekel. Hopp! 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 Mibe szállt bele Egyiptom? Aj, már azt hittem, hogy én hozzám. Kár érte. Portugálok. Jó, oda megy 2 hadsereg, és akkor... Ó, tényleg, itt a portugáloknál buli van. És őket védi Brazília és Java. Hát az Javától meg Brazíliától is rettentően félek. Ó, Brazília annektálta az Amazonast. Újra. Semmi gond. Akkor lehozok ide majd egy hadsereget. Mondjuk 132 000-est. A fene se tudja, lehet.
Wow, 19-es életszínvonal, a világ 4. legjobb életszínvonala van nálunk. Na, Mizu kebabék. Remélem jól érzitek magatokat. Repcsik is mennek. Elvileg a tankok is mennek, mert hogy itt vannak tankok is, csak még nincsenek éppen. Az igen. Melyik ország az a Csaba? Csaba? Várjál, nem tudom mire gondolsz. Én mondtam valamit rosszul? Vagy rosszul lehetett hallani? Csaba ország, Csaba. Hirtelen nem tudom, hogy mire gondolsz. Szrájon. Hello, sziasztok újonnan érkezők, üdv itt a Maja Games csatornán. Amerika beszáll Kína oldalán. És egy dekapontom nincs, hogy Amerikától követeljek. Megúsztátok, amcsik, a játék végéig. Megúsztátok. Megúsztátok. Érezte Amerika valószínűleg itt a játékban, hogy ők lesznek a következők. És a játék meg most jól megfingatott, mert ugye semmi pontom is mindent Kínára lőttem el. És mivel egy háborúban vagyunk, ugye csak ugyanabból a pont kupacból tudnék követelni Amerikától is, de mivel nincs már egy deka pontom se, mert elköltöttem, ezért Amerika az egy ilyen résztvevő, aztán ennyi. Nem tudok velük mit kezdeni. Köztesen, ha dobtok pár lájkot, megosztjátok az élőadást, azt nagyon szépen megköszönöm, azért is, hogy tudja a TikTok, hogy jelen vagyunk, itt vagyunk, és hát ha elérünk még olyan embereket, akiket érdekel ez a műfaj, vagy érdekel akár a mi közösségünk, a Discord szerverünk is akár. Nagyon szépen köszönöm. Kebabék. Jó van, kebabék azok. Üzemelnek rendesen. Na. Hol van a hadseregem? Ja, nekem itt nincs hadseregem. Jó, azt ott intézzük. Itt meg már be is törtünk. Pik, pak, puff. Na, frontvonal. Ott van minden. Kis tank, nagy tank. Géppityusok. A teljes első világháborús arzenál lényegébe, amit el lehet képzelni. Sőt, már jóformán második. Tehát részben második, kezdetleges második akár. Free of Nation Pact. Mire gondolsz, Richard? Most ezt így nem tudom, mire érted. Biztos én vagyok a tudatlan. Nem arról van szó, csak kérlek, magyarázd el nekem. Aha. Konvojok lehet, hogy nem fogják bírni. Ó, ezt fölemeljük. Így ennyire. Lázadoznak, akiket meg akarsz támadni. Ja, hát persze. Ja, hogy úgy érted, igen. Hát, igen. Egyen meg őket. Igen. Olajat találtunk, nagyon jó. Igen, mert autóból viszont hiányom, vagy a tankból hiányom van, de nem baj. Mindjárt kész. 4 hét. 50 darab lesz kész, és akkor elkezd gyártani. Mehetne fölfele, az 1 milliót elérhetnénk. Életben nem értem el annyit. A játékban még.
Háború. Nem már. 10 évre? 10% rét, mínusz. Pustárgáz. Ja, de hát az ott van. Hát... Sajnálom. A Vasalföld beállt Szerbia mellé, egy forradalomba. Jó, itt meg megyünk, azt darálunk. Jó, hát most Törökország már rég megadhatnád magad. Sok mindent nem kérek. Ennyit kérek. Nem többet. Innen ütik az oroszok. Innen meg a magyar vezetéssel igazából. Na, és kitört a kínai háború is. És akkor haladhatunk is. A főváros felé. Na, hol van a főváros? Itt. Ups, egyszer. És... Ups, még egyszer. Fővárost elfoglalni. Köszönöm szépen. Hatalmas technológiai fölénk. Nem, az 1 billiót. GDP-t. Azt nem értem még el soha. Az 1 billió GDP-t. Igazából nem is tudom, a sokotói meg a magyar végigjátszásomban volt talán ilyen 200-300. Tehát ugye nekem ez a harmadik végigjátszásom ténylegesen, a Victoria 3-ba, amióta streamelem ugye a játékot. Billiót mondtam. De teljesen mindegy. Tehát billiót szeretném esetleg elérni, és most eléggé van rá lehetőség. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Gábor Dudányi, szerbusz, szia, üdvözöllek tégedet is. Papa, mama, szerbusz, szia. Na, ahogy köszöntöttem, el is szaladt, biztos megijedt a bár hangomtól. Köszönöm szépen a lájkokat. Brazilok beszállnak Portugália oldalán. Én felőlem aztán. Itt ebbe a háborúba nagy dolgot nem kell csinálni. Legyetek kedvesek Marylandet, mint a fővárost elfoglalni. Ezért zártam körbe igazából Amerikát is, mert itt a főváros. Ha a főváros megvan, nagyon durván esik vissza a háborús támogatottsága egy adott országnak. Minik! Hát szia! Szia, de rég láttalak! Szerbusz, szia! Őt vittem a Jagés csatornán újra. De jó, hogy itt vagy te is. Na, törökök, haladjunk. Nem akarják megadni magukat. Na, mi van Kínával? Hol van háború? Na lássuk, kezdődjön már valami. Na végre. Itt. Tankocskák mindenünk van, ugye? Vagy még nincs? Mert itt nem töltődött fel a hadsereg. De 112 a 31-hez, szóval esélyüknek nem kéne, hogy legyen. Ezt itt szépen felszabadítjuk. Wow, még a még mínuszba leszek. Azt a mindenségit. Gyerünk, kellenek a tankok. Itt mi újság van? Már el van foglalva? Már North Carolina elfoglalta, jó van. Hát akkor szétzúzzuk Amerikát, esélye nincs. Mi a kedvenc játékom? Sryon. Jelenleg a Victoria 3. De amúgy majdhogy nem az összes Paradox játék. Nekem a Paradox játékok közül, amit én próbáltam, az a Crusader Kings, European Universal, Victoria, Hoi, Stellaris, ezekkel a játékaival játszottam. Kisebb-nagyobb kiadásokkal, többed részével a gyártónak. Ebből nekem a Hoi, amiért kevésbé jön be az összes többihez képest. Mindegyik nagyon jó játék, de a Paradoxból igazából jó falán az összes. Hogyha más típusú játékokról beszélünk, akkor meg ha mondjuk ilyen sandbox survival játékok, akkor pont tegnap este kezdtem el a Maya Games Club ház nevezésű kikes streamben.
az árkot, de akár ott mehet teljesen minden más is, azok csak közösségépítő játékok, tehát aki akar, és éppen én is jelen vagyok, szólok mindig, ha akar, akkor csatlakozhat, játszhatunk akár együtt is. Meg előre megbeszélve stratégiázhatunk is, van is, szokott is lenni, Richard is tud róla nyilatkozni, szóval szokott lenni. Jó, hát Kína az így, köszöni szépen, ennyi volt. Jó, Kína meg lesz, Amerikát elintézzük, Amerika kiszáll a buliból, akkor utána lemegyünk Dél-Amerikába, de igazából nekem még van itthon egy 110, sőt, még két hadseregem is van. Egyelek meg, neked miért nincsen? Akkor legalább szólnál. Ha? Hogy? Nagyon jó. Igen, jó nagy lett. Jó nagy lett, ha a powerblokkot nézzük, ami ilyen színű, az mind az én befolyásom alá tartozik a világba. Tehát igazából gyakorlatilag már nincs ellenfelem a játékba. Becsülettel végigcsinálom természetesen a kampányt, ahogy meg van hirdetve, próbálom azért még egy kicsit beszínezni a térképet, aztán ennyi. Ennek a kampánynak vége lesz. Na, norvégok jönnek Hesszébe, migrálnak befele. Gyertek befele. Esetlegi szavazati jogokon variáljunk. Variáljunk a szavazati jogokon? Ugye lényegében földbirtokosi. Tehát választófejedelemszék van a császárságban. Adjunk egy nagyobb löketet. Áttérjünk egy kicsit alkotmányosabb császárságba. Mit gondoltok? Adjunk még így a végére a népnek egy kicsit több beleszólást a dologba. Van egy olyan játék, ahol lehet PvP-zni. Hát figyelj, lehet PvP... Ó, szia Levsod! Szia! Na, Levsod azt mondja, hogy igen. Többiek? Nektek mi a véleményetek? Adjunk egy kicsit több jogot nekik. Ez egy pártrendszert nem tudom bevezetni, pedig az lett volna az igazi buli, amúgy. De így akkor meg így. Nem, nehogy adj! Levsod, nehogy adj! Na, Richard szavaz igennel. Tessék, Ricsi, csináld meg nekem kérlek a szavazást. Dobd ki nekem, légy szíves. Jó? Kérek mindenkit, aki itt van a helyszínen, szavazzatok arról, hogy adjunk-e, elkezdjük-e a törvényt, az Universal Suffrage-et, tehát a rendes választójogot bevezetni a császárságba, vagy maradjon így, tehát úgy csináld meg, Ricsi, kérlek, hogy maradjon így az univerzális, tehát a teljes választójogot, vagy mondjuk csak akiknek van pénze, ez a Welt Voting. Jó, ez a három lehetőség legyen. Kérlek, Ricsi, ezt csináld már meg nekem. Ezt a szavazást, mit tenni egy percesre? Bőven elég annyira. Ki van még itt, akit nem köszöntöttem? MLK, szervusz, szia! És látok itt egy új arcot is. Milfa? Talán? Ha jól olvasom? Szervusz, szia! Üdv itt a Majagés csatornán. Na, a nitrogén fixáció is megvan. Hihetetlen jó. Na, lássuk, hogy miből van hiányunk. Mit építsek majd még? Jó, az meg lesz. Ó, telefonokat is kell. Ohoho, rádiót is el kell kezdenünk. Nézzenek oda. Akkor rádiót is kell. Jó, azt majd ott megoldják. Hát akkor egy tuk, úgy egy 50-et. És akkor legyetek kedvesek,
rádiót gyártani. Újra akkor melyik 3? Mutatom. Szóval. Maradjon így, földbirtokosi, vagy az univerzál, tehát hogy adjuk meg a teljes választójogot, vagy mondjuk csak, hogy pénz, tehát akinek sok pénze van. Tehát a pénzbeli szavazás jog. Jó, ez a 3. Szerbusz Dani, szia! De jó, hogy látlak. Szia! Rég láttalak. De jó, hogy itt vagy te is. Itt van Nimi is újra, és itt van András is. Sziasztok! Authority. Hát Authority már igazából úgy tudok vele mit kezdeni. A Standard of Living-et nem szeretnék, akkor inkább bukok Authority-t. Igazából már mindegy, kereken 5 évre múlva jár le, kereken 5 év múlva vége a játéknak. Szóval. Ez van. Aha, persze, hogy ne. Úgy. Jó újra itt, én meg örülök neki, hogy itt vagy újra. Na, Törökországot közben levertük. Pénzt azt nem adja oda, ahogy látom. De odaadja. Jó van, nagyon helyes. Szóval... És ti hova mentek? Jaj, de szép lettél! Kebabország! Richard, sajnálom. Aj, örülök neki, hogy itt vagy a rajongói klubomba is, Dani. Köszönöm, hogy itt vagy, remélem továbbra is. A csatornával tartasz. Na, megvan közben a szavazás? Ennek nagyon örülök, Dani. Örülök. Hoppá! Franciáknál egy kis hőbörgés. Akkor... kisebb hadsereggel oda megyünk. Intézkedni. Ezzel a kisebbel pedig... akinek nincs tábornoka, mert miért nincs tábornoka? Egyen meg. Bár igazából, ha nincs tábornoka, akár... de nem. Nem akarom összevonni. Két sereget. Teljesen jó ez így nekem. Jelenleg. Most melyiknek nincs? 65-ösnek nincs. Na te mit tudsz? Te diplomata vagy. Te egy open terrán vagy, de meg vagy sérülve. Nem számít. Tessék. Úgy. Törökök látom csatlakoztak a világ békéjéhez. Pontosan, Matthew, szia újra. Pontosan. Na, közben a szavazás. Igen, igen, nem ajándékszavazásról volt szó, igen. Jól csinálod, Ricsi. Irgum Burgum Maja Games, mondja nekem. Na, mi lett a vége? Ki szavazott? Hogy szavazott? Na, most rányomtam az ellenőrzésre. Földbirtokosi választójog. 2, szóval ne nyúljunk semmihez. Keménykedten szavaztatok, legyen így, akkor nem fogunk hozzányúlni. MLK 1, moderátorként nem tudok szavazni. Akkor 2-1, értem. 2-1, jó, jogos, én ezt nem tudtam. Matthew, nagyon szépen köszönöm a rózsákat, rendes tőled. Én azt nem tudtam, köszönöm. Jó, hogy felhomályosítotok róla. Na mi zuhamcsik? Esélyetek nincs. Kína? Kínának se. Na, kinek menjünk még neki? Itt ezt elintézzük, azzal nincs gond. Az ott le lesz verve. Svédekkel mi zuham? Értem. És veletek mit lehetne? Az mit? Annexelnek lehet menni a svédeknek. Az szép. Csak hogy mozgósítsuk a sereget. Svédek, dánokat lehet, hogy föl lehetne.
Pontosan, Matthew. Pontosan. Ezt nagyon jól fogalmaztál. Ez így pontosan így van. Igen, igen, itt volt szavazás, igen. Mire szavaztál volna, Dani? Földbirtokosi, teljes választójog, vagy a pénzes, a Welt Voting? Mire szavaztál volna? Az egy pártrendszert nem tudom bevezetni, Repsod, az a baj. Amúgy azt akartam, az lett volna a buli, de nincs támogatottságom rá. Tehát semmi nincs. Amúgy az lett volna az igazán jó buli. Egy császárságba. De nem tudom sajnos. Teljes választójog. Akkor viszont 50-50. Jó, akkor Ricsi, vagy András nincs itt, vagy ki még a moderátorom? Mert most már lassan már kezdem azt is elfelejteni. De Ricsi az biztos. Ricsi, csináld meg még egyszer légy a szavazást. Jó? Hölgyek, urak? Szavazás. Szavazás. Ugyanarról lesz. És Ricsinek mint moderátor nem tud szavazni, de attól függetlenül számításba veszik az ő szavazatát is. Ő ugye a teljes választójogra szavazna. Ha jól emlékszem. Csináld meg kérlek, Riárd, még egyszer. No, közben. Kit támadjunk meg? Valakit meg kell támadni. Röpköltév van a játékból vissza. Haladni kell még. Igazából senki nem áll ellen nekünk. Perzsia. Perzsia. És akkor etetjük a törököket, mondjuk. Azt mondom, hogy legyenek a protektorátusaim, de közben etetjük a törököket. Végül is az jó, nem? Nekem tetszik az ötlet. Jó. Ezzel a hadsereggel szépen ide bevonulunk. Így né. És akkor Törökországnak elkezdünk belepakolni egy kicsit a... Tehát kebabékat! Bal felül. Bal felül. Valamiért nem tudok szavazni. Miért nem? Hát hihetetlen. Elindított egy egyéni felmérést. Oké. Én se. Én most ellenőrzöm. De nem csinál semmit. 30 másodperc van még vissza. Földbirtokosi választójogra van Mayonnaise King és Levshod. Ezt látom. Még 20 másodperc van. Normál felvérés. Ja, nem látjátok, nem tudom ide betenni, hiába húzom be. Nem csinál semmit. Hát miért nem csinál semmit? Szevasz, lovag! Szia, szia! Üdv újra itt! Szia, szia! Ebből szerencsekerék lesz. Oké, szóval Mayonnaise King és Levshot szavazott. Na, akkor figyelj, akkor csak írjátok meg nekem. Ja, azért, mert ez ajándékszavazás volt, nem? Vagy mi volt ez? Jó, mindegy, lényegtelen. Nem is ez a lényeg. Ez mondom, ez ajándékszavazás volt. Ha jól látom. Jó, mindegy is, írjátok meg. Stryon A. Maradjon na még egyszer. Mert csak beszélni nem tudok. Na szóval, lényegében választófejedelemség van a császárságban. Maradjon ez. Álljunk át a Welt Votingra, vagy adjunk teljes szavazat. Próbáljuk meg a teljes szavazati jogot bevezetni, egy kicsit alkotmányoztassunk. Erről kell szavazni. Na és ez egy 5 perces szavazás, ha jól látom. Felmérés és ajándékszavazás. Írja a TikTok. Bízom benne, hogy most megy. Majonéz, nem majonéz, de majonéz. Majonéz és Levshod az már mindjárt ki is választotta a földbirtokosit. Ez most egy 5 perces. Hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán.
Jó, közben Perzsiának nekiugrottunk. Ez mi? Nem érdekel. Jó, ebbe azért nem szállok ki, mert... Jó, a franciáknak besegítünk. És akkor Perzsia. Na, kedves Perzsia, neked mit van? Van egy olyan muhamuhád. Return State. Ó, Indiát is etethetném. Etetem Indiát akkor, ha mit bánom én. Úgy. Indiát megetetjük egy kicsit. És akkor conquestelünk egyet. De a törököket szeretném etetni. Ti vagytok a törökök, ti vagytok a törökök. Na lássuk. Az ott Urmia. Ó, kérjük Urmiát. Még mindig nem működik? Nekem frissítve van. Nem fog már beleférni, de jó lenne. Mindegy, hogyha lejár a szavazás, akkor majd más nem összességre összesítjük. Majd Richardot megkérem, hogy összesítse. Nagyon szépen köszönöm. Na. Jaj, a játék itt a végére. Mi ez? Tabriz. Úgy törököknek Tabrizt. Jó, aztán Kurdisztán. Kurdisztán, ja. Úgy, törököknek akkor Kurdisztánt is odaadjuk. Ott van, Kurdisztán. Etetjük akkor a törököket. Jó. Kurdisztán. Lurisztán. Micsoda nevek. Micsoda nevek. Lurisztán. Törököknek Lurisztán. Nagyon jó. Lurisztán után jöhet Pars. Pars. Úgy mondják. Na gyerünk. Pars. Ott van. Pars. Mennyi ponton van még? 88. Jó. Pars megvan. Ez mi? Perzsiai Hormuz. Hahaha. Azt meghagyom nekik. Pampur. Meg nem lesz összeköttetés, tehát az meg azért nem jó. Jó, akkor... Ez mi itt? Mazandaran. Legyen egy Mazandaran is. Törököknek. Tizennégy óra 40 van, Levsod. Lovag, nagyon szépen köszönöm a rózsát. Mazandaran. Mazandaran. Mit szeretnél? Erzurum. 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 Nincs olyan. Már lehet, hogy hozzáadtam. Annyi pénze van. 25 000. Nem sok, de több, mint a semmi.
És rájmolunk egy párat. Jó van, nem baj, előjük, az kész. Beszáll valaki, beszáll. Jó, összességében ugye a felmérés közben véget ért, ugyanúgy Levshod és Mayonnaise King szavazott, ugye ők a földbirtokosira. Na lássuk. Hát az az a kebaboké, Richard. Na lássuk, mi lett akkor a vége, végül is. Ja, évszám, 1931 van, január. Van még 5 év vissza a teljes kampányból. Levshod. Na, akkor Dani teljes választójog, Richard teljes választójog, Lovak teljes szavazat, tehát teljes választójog, MLK teljes, az 4-2-höz eddig. 4-2-höz, szeretett volna 4 meg 2 az 6, 4 meg 2 az 6. 4 meg 2 az 6, kit nem számoltam. Tehát de Richardot is számoltam, ő csinálta, és 7-en vagyunk. Na ki nem szavazott? 8-an, 7-en. Jani, Benny, sziasztok! Szóval 4... Micsoda? Szóval 4-en szavaztak földre, és 4 szavazati jogra. Nem. Ketten... Mayonnaise King és Levi szavazott. Az 2. És 4-en alapból a vizére. Tehát döntetlen megint. Jó. Oké. Puff. A teljes szavazati jogot elkezdjük. Az industrialistákkal beszélgetünk egy kicsit. És beszélgetünk az Armed Force-szal is. Koncesszióra jutunk. És a császár megadja a népének a többségi akaratát. Szóval 22 a nullához a teljes szavazati jog, alkotmányozzuk be egy kicsit a császárságot. És közben háborúzzunk. Mert ugye Perzsiának is neki mentünk közben. Jó, jó. Jó, az ott miért olyan? Aha, kezd lassulni a játék. Nem tudom, azt szerettem volna az egy pártot, de nem tudom. Olyan jó lenne, de nem tudom. De egyszerűen nem tudom. Amcsik veletek, Mizu? Meddig akartok még itt bulizni a semmin? Hihetetlen. Na azért. Ez ott 64, nagyon jó. Jót a francia lázadást leverjük. Tarampul elhagyta a Holy Roman Empire-t. Granted no longer exist, azért mert beolvasztották őket. Oké, tehát India elintézte. Na hát sejtette, hogy elintézte. Azt a midőségét szegény Kína. Na Mizu? Jaj, de szépek vagytok, nehéz tankok. Szép kis light tankok. Ajajaj, kis vegyi fegyver. Szegény kínaiak. 141 a 28-hoz. Mint kés a vajon. Igazából tök mindegy, hogy 6-szor annyian is vannak. Toszt lényegtelen. Hello, sziasztok, újonnal jövök, üdv itt a Majagés csatornán. Jó, itt építkezünk nagyba. Nagyon jó. Valahol viszont az infrastruktúrával baj lesz, arra emlékszem. Ó, ezt vagy megcsináljátok. Jól emlékszem, valahol baj van. Pozenba baj van vele. De oda már épül 2. Akkor lényegtelen. Akkor lényegtelen. Ki hogy tervezi a hétvégéjét, amúgy meséljetek egy kicsit. Mik a tervek? Lovak, tudom, hogy te nagy tesztekben vagy.
éppen aktuálisan, ugye a Discordon meghirdetett EU4-es tengeri esemény miatt, de amúgy a többiek, vagy már nincs is itt lovak közben, azt úgy csak magamba beszélek, nincs is itt. Egyen meg. North Carolina szeretne autonómiát. Hagyjál már. Jé, Amerika, kiszálltál a buliból. Mi meglepő. Értem, minek voltál benne. Na jó. Akkor viszont. Ez a hadsereg legyen kedves. Majd ha visszaértél 5 nap után. Úgy. Ja, hogy most meg nem tudsz ide lejönni. Ajjajajaj. Na. 135 000, 135 000-et ő bír el. Szóval őt ide átrakom. És meg fogom támadni a brazilokat is közben. Negyedik világ legnagyobb hatalma. Na lássuk. Mivel fogom megtámadni őket? Majd mindjárt kiderül. Alvással. Minden második nap 24-ben vagy 12-ben voltam. Végre vége. Na végre, Dani. Na, jó pihenést kívánok már előre is. Na, Richard még nem tudja. Majd szembe jön egy jó játék, aztán már mindjárt tudni fogod. Na, közben a franciáknál indult a hőbörgés. Proletariánusi forradalom. Mit akarnak ők? Hát jó. Jön felőlem aztán. Jó. Teregnek több mint a fele mozgósítva van. És bírom anyagilag. Jó, ez eddig jó. Ez eddig jó. Na és kitört a perzsa háború is. 42 percnél tartunk. Előfordulhat, hogy még lesz egy rész. 42 perc, bár 3-4-3. Én nekem meg legeslegkésőbb. Hogy van? Hogy kell mennem a gyermekért? Hát legeslegkésőbb nekem 4 órakor el kell indulnom. De az már az utolsó időpont. A táborban van a gyermek, azt mennem kell érte. Összepörög a szavazati jog. Jó, hát a franciáknál nem lesz különösebb problémánk szerintem. Inkább az az érdekes, hogy ez a hadseregem én nincs főfejlődve még mindig. Ez vad van. Tehát elvileg a legkomolyabb. Ja nem! Ó, nézzenek oda! Azt nem tudtam. Hát akkor a mechanizedet majd még rárántjuk. Oh, mi? Jaj, nem. Hú. Jó, játék nem fagyott ki. Jó, van, rányomok az upgrade-re, hogy szóljon. Hadd szóljon, majd beindul. Igazából belefér nekünk, szóval. Ahó, mechanizedre légy szíves. Úgy. Hát lássuk már, hogy mi van benne. Komolyan. Úgy. Ó. Mechanized. Ez meg éppen áll át. Jó. Na, legalább látjuk. MGK. Szia. MGK, ugye? Még mindig jól emlékszem. Annyira nem annyira mindig rossz, hogy az a 2 csillag. De amúgy szia.
Maja Games maratont fogok tartani, javaslom mindenkinek. Köszi Richard. Köszi Richard, YouTube-on visszatekinthető minden. Van fönn már egy pár rész. Tronkotró, köszi szépen a GG-t, szia újra. Köszi. És üdv az újonnan jövőknek is. Sziasztok, üdv itt a Maja Games csatornán. Na, Kína, Mizu, most jutok el a fővárosig. Na, közben beszélgetünk a teljes szavazati jogról, és jól fogadják a dolgokat, szóval akkor pörgessük meg egy kicsit a dolgot. Lassan leküzdöttük a hiányunkat is. És mi van akkor? Nem marad az közepesen, teljesen jó az úgy. Jó, a perzsa háború az elindult. Valakit meg kéne mit támadni. És a brazilok lesznek. Argentína, vele tudok valamit csinálni amúgy? Nem, mert Overlordi van. Ugye protektorátusom. Hát így Argentinával nem tudok mit csinálni. Peru, akármi. Venezuela. Major power vagy. Akkor mi lenne, ha veled beszélgetnék először? Egy regime change. Humiliation. Humiliation-t már 30%-ra elfogadja. Azt nem szeretném. De igazából Brazíliát szeretném. Én szeretném a brazilokat. Brazilok, mi lenne, hogyha az is 30% hogy elfogadja, jó mindegy, akkor egy regime change, az meg 40%. Hát én forszolom a dolgot, de így akkor nem kell gondolkodnia rajta. Hogy... Jó, oké, megyünk a brazilokhoz, egy kicsikét bulizni. Ott van. És csináljunk egy olyat, hogy Guyanának odaadjuk az Amazonast, vagy nem, Kosztarikának adjuk oda az Amazonast. Jó lesz az. Nem, valószínűleg nem fogom végigjátszani amúgy ebbe a live-ba. Uruguay. Guyana. Na. Nem, Kosztarikának adjuk oda. Ó, hogy Kosztarikának nincs érdekeltsége erre. Ó. Hát akkor Guyanának. Te vagy Guyana. Megkapod az Amazonast. Jó, az Amazonast. Meg mondjuk... Mi ez? Mato Grosso? Vagy mi volt ez? Az. Mato Grosso. Mato Grosso. Goiás. Goiás. Jó. Van még 175. Hello, sziasztok, újonnan érkezők, üdv itt a Maja Games csatornán. Jó, Goiás, és akkor a többit megcsapjuk hozzá Uruguayhoz. Vagy... Nem, Minas Gariast is megkapja. Minas Garias. És ez itt Rio de Janeiro. Jó, megkapod Rio de Janeiro-t. Van 125 pontom, a többit meg megkapja igazából Uruguay.
Na. És egy terület maradni fog. A manóba. Ezt számoltam magam. Santa Catarina. Egy terület maradni fog, 30 pont. Amazonas, akkor 2 terület fog maradni. Úgyis Mato Grosso, úgy. Jó, hát mindegy. Kicsit földaraboljuk a brazilokat is. Na de viszont... Ez a hadsereg, ez mászhat át szépen ide. Ide. A 5-kel. 5. Úgy. Bízom benne, hogy az ellátóhajók bírják, és akkor nem lesz úgy különösebb probléma. Hello, sziasztok, újonnan jövök. Jó, a tripolitániai lázadás az kitört. Roppantul örülök neki. És közben a kínai front az megy. Na, amúgy Kína. Amúgy. Mit szólsz? Kína az meg is adja magát, ez ennyi volt. Ruk! 1931. július 24-ére Kínából elég szép kis darabkát kiharapunk. Mancsúriát, Mongóliát, Ujghurisztánt, Junánt, Guiánt, Formozát, ami Tajván, Shandongot, Decsenget felszabadítjuk, és kérünk tőlük mennyi pénzt? Hát, mit tudom én mennyit, már nem emlékszem rá. Nem írja. Nem írja, de annyit. Szóval, és kérünk tőlünk egy kis lóvét. Az igen, de szépen néz ki. Az is felszabadult, az is. Kéne egy kicsit, hát hogy is mondjam. Megcsappant. 7100 pénzt kérünk amúgy tőlük, és ezért nem fogunk tudni vele háborúzni, mert 1936. júli 24-ig tartana az 5 éves fegyverszünet, ugye kiszaladunk a játékidőből. Persze lehet tovább folytatni majd, hogyha szeretné a néző közönség, szóval nincs vele probléma. No, így, hogy ez megvan, akkor mi lenne, hogyha mozgósítanánk át sereget? Aha, persze, hogyne. Akkor legyél kedves, mondjuk, ide átmászni. Te meg, hogyha visszaértél, akkor meg majd átmászol a másikba. Jó. A francia lázongásnak vége van. És az amcsik megint beálltak a brazilok oldalára, és megint nincs egy deka. Ezek az amcsik. De amúgy, tehát, látjátok, itt a védelmi szerződésük. Értem, hogy ott a védelmi szerződésük, de elvileg játékmechanikailag, mivel békén van velük, nem szállhatnának be. De ezek szerint felülbírálja az, hogy védelmi paktum van, és hogy ugye ilyenkor a szerződést veszi alapul a játék. Mondjuk erre meg gondolhattam volna, mert akkor az amcsiktól is szerethettem volna, de nem baj, mert így Brazíliát egy kicsit elintézzük. Jó, és akkor tudod mit, te ne is oda menjél. De most már oda mész. Jó, mindegy. Akkor... hihetetlen. Komolyan mondom, hihetetlen amúgy. Gyere haza. De tényleg hihetetlen amúgy. Hello, sziasztok, újonnan jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Hazaért. Na. És muszáj leszek
aktivizálni egy új sereget. Hihetetlen. Na, hány fő ez? 118. 118-at 96-os tud elvinni. Tehát a 8. hadosztály. Mi ez itt? Jó. 8. Vieti. Hihetetlen. Komolyan mondom, hihetetlen. Szerbusz Ladislav. Szia, szia. Dávidka 92-11. Szia, üdv itt a Majagés csatornán. Törököket azt megetetjük, az biztos. Igen, most már lassul a játék. Na ezért nem feltétlen biztos, hogy érdemes amúgy 1936 után is folytatni a játékot, mert látjátok, hogy azért most már lassú. Tehát ugye egyre komplexebb, egyre több egység, egyre több mindent kell a gépnek számolnia. Melyik hadsereg? Mi a baj vele? De most vonul oda. Oké. Perzsia, nem akarod befejezni a bulit? Nem akarja befejezni a bulit, mert ugye itt van buli. És te most hol mész? Én ezt értem, de te miért mész oda? Jó, hajóval biztos, hogy nem mész oda. De el lehet felejteni. De ide lehet jönni. Menjetek, azt haladjatok. Hát csináljatok valamit, ha már itt ácsorogtok. Az ott 95%, azzal nincs gond. Ide most hozom át a hadsereget. Jó. Amúgy fegyverzetből hogy állunk? Semmiből nincs hiányunk, hála az égnek. Se tankból, se semmiből. Nagyon jó, ez nagy örömömre szolgál. És jó, autó az még relatív drága, de aha, rádió. Azok meg majd most fognak elkészülni, azzal nem lesz gond. Jó, eddig jó. Jó van, örülök neki, hogy ez így megy. Jó, az a sereg oda átért. És most kell neki esnünk a supply shipeknek. Mert ezt így nem fogjuk elbírni. Bizony. Na, és kezdődjék akkor a brazil háború. Hadsereget szeretném kijelölni. És hol van a főváros? Itt. Oda támad. Jó, én a frontot arra szeretném vinni. Ez csúnya. Na, Perzsia, add már föl, léci. Itt én nem bírok. Ez meg gondolom a szavazásról szól. Jó. Legyen így. Csökken. Hihetetlen, nem bírok el tényleg egy ekkora hadsereget így a játék végére amúgy. Te már. Jó, végül is nagy gond nincsen.
Mert igazából ugye nem ellenfeleim. És se Amerika, se Brazília, se senki. Szóval ezzel igazából nem kell, hogy probléma legyen. Így a háborúkkal. De most ha jól látom, akkor talán pont kezdem visszatölteni. Ja, a spanyolok, hagyjatok már butaságotokkal. Viszont a szavazati jog az még nem mozdult el. Nagyon jó támogatottsága van, de még nem mozdult el. Na, átléptük a 800 milliós GDP-t. Ezért úgy nem rossz. Szicília támogatja az olasz egységet. Hát én felőlem becsatlakozhatsz az olaszokhoz. Legalább kell meghódítani titeket. Nekem nincs ezzel gondom. Jó, igazából azzal nincs gond. Jó, annak ott mindjárt vége. Itt meg egyesült végre a front, nagyon jó. Amcsik ki fognak hullani, az biztos. Akkor viszont nem építkezek. Ebből van még mindig hiány. Ebből sok van. Ebből van fa. Na lássuk, hova tudunk. Na jó, azzal mész, oké. Jó. Oda is mehet. Úgy oda is. Oda is. Oda is. Oda is. Oda is. Előre talán ennyi elég. Meglátjuk. Meglátjuk. Na, hogy néz ki itt egy... Aha. Tankok, tankok. És akkor ezek a... Mi? Ugye ez a mechanized? Ezek szerint. Ezek szerint igen. Na, a lengyel revoltot közben levertük. És igen, ez az. Igen, ez az. Ó, konfederációs államokat közbeütik. 15%, nagyon jó. Igazából mozdulj el, és vezessétek be akkor ezt a törvényt, légy szíves. Jó. Jók amúgy a háttérzenék, ja. Egész jó kis zenéi vannak a játéknak. Na, Amerika már kapitulált is. Nagyon szépen köszönöm. Ez nagy örömömre szolgál, hogy ez így van. Úgy, építsük fel csak azokat. De amúgy igen, tényleg jó zenéi vannak. Ó, és jönnek a választások? Felőlem legyen ez. Nem meg mi. Legyen ez. Wow, olaszokkal javítom a kapcsolatot. Mondjuk a törökökkel is javíthatom. Miért nem? Overlordi nem érdekel. Hát, valami nagyokkal. Spanyolokkal. Parízt. Dia. Kimaradt még. Na, jó van. Több jó az így.
De azon gondolkodom, hogy megálljak-e gyorsan. Óra 11 van. De nem fogok leállni. Nem fogok leállni, még belerakok egy fél órát ebbe a részbe, és akkor mai napra ez volt az utolsó rész, hölgyek urak. Volt már másfél órás rész, amit felraktam YouTube-ra, szóval jó lesz az így. Így van, Dezső. Szia! Örülök, hogy itt vagy. Örülök, hogy itt vagy, Dezső. Jó, pont most állapítottam meg saját magamba, hogy szerintem még egy fél órát vagyok, és ebbe a részbe belepakolok még időt. Holnap nem valószínű leszek, valószínűleg pénteken lesz majd a következő stream, és a hét utolsó streamje is majd azon a napon lesz. Legyen ez. Mi újság, Dezső? Hogy vagy te is? Mesélj egy kicsit, mi újság. Jó, Perzsiának esélye nincs. Jó, hát pacik, meg meg mit nem jó van, hát szegény Perzsia. Nem, hogy megadná magát, amúgy. Tényleg, ha már itt tartunk. Sok mindent nem kérek, csak ezt. Mit szólsz? Nem? Nem gyere be? Hát jó. Na viszont. Azért a fővárost azt foglaljuk már el, légy szíves. Mert látom az... hogy annyira nem megy. Pacek minden. Na jó van, örülök neki. Örülök neki, Dezső. Ezt nagy örömmel szolgál. Brazilok? Vége. Hanyagoljuk a témát szerintem, brazilok. Na. Humiliation-t forszolunk itt, Venezuelába. Nem, Venezuelába nem ez lesz a lényeg, hanem az, hogy Costa Ricával, vagyis nem is Costa Ricával, de Costa Ricával megetetjük. Te vagy Costa Rica. 1. 2. 3. És 4. És semmit nem tudok követelni. Ennyi. Tuti, ami tuti, ki ne lépjen. Na. Ővele pedig átmászunk ide. Átmászunk ide. A 12-kel mit bánom én? Valamelyik mozduljon, azt hordja a hadsereget. Na, itt mi újság? Aha, legyen így. Jó. Nagyon jó. Kína, Mizu? Ja, Kínával már rég elintéztük. Kínával ennyi volt a háborunk. Szóval... szegény Kína azért mindig a világ harmadik legnagyobb hatalma maradt. De már... nem azokkal az esélyekkel. Jó, Venezuelát annektáljuk Costa Ricának. Az biztos. Ezt itt rendbe vágjuk. Ez mi ki? Egyiptom. Jó, ezzel itt mi nem tudunk foglalkozni. Értesítések nem érdekelnek. 60 nap van a választásokból. És még mindig a földbirtokosok mennek nagyot. Jó lesz ez, jó lesz ez. Biztos, hogy nem adok lóvét. Biztos, hogy nem adok lóvét. Úgy. Így most el lehet felejteni. Wow. 32%, akkor még mindig kell fa. Még mindig kell fa.
oda is, oda is. Oda is, oda is. Oda is. Oda is. Van még? Mit tam ott akad? Na. Úgy, építsétek csak. Kell még az a fa? Jó. Perzsiával rendben leszünk. Venezuelával is rendben leszünk. A venezuelai háború kitört. Na végre elmozdult a törvénykezés. Végre valahára. Senkinek nem adunk autonómiát. Azt nem adunk. Na mi újság van itt? Hol puffogtatunk? Sehol nem puffogtatunk. És miért nem puffogtatunk? Na, elfogadod végre? El! Na! Perzsia kikapott, hölgyek urak. Ennyi volt. Ez igen. Protektorátusunk lett. Törökországot kicsit kibővítettük. Indiának is adtunk pár területet. Szóval, most már őrájuk sincs gond. Na, hát akkor úgyis itt mozog a sereg. Mi lenne, hogyha mennénk Egyiptomba? Ja, nem tudunk még menni Egyiptomba, mert... még ő... Ti hol mentek? Ti oda mentek, jó? Mert még ugye mi indítottunk egy háborút, na. Csak hogy közben lehessen nekem is a tantusz. Jó, jó. Hát azt rendbe kell vágni bizony. Építeni kell mindenféleképpen. Ó, ukrán revolt. Nézzenek oda. Komolyan mondom. Azt hittem, hogy intézitek. Komolyan. Van modern is, de. De akkor úgy látom, hogy itt meg rendet kell, hogy tegyek. Akkor 12. Lotta. Tizenkettedikkel. Hogy mozduljunk, azt menjünk, akkor szálljunk partra. Megindult a venezuelai háború. Jó, itt közbe építünk, nagyon jó. Hello, sziasztok! Szerbusz Barbara! Szia! Gia Jenő, szia újra! Örülök, hogy itt vagytok. Sziasztok! Fallen Angel, szerbusz, szia! Jó, az... Na lássuk. Kit nem köszöntöttem még? Mindenkit. Mátyásföld, Prince of Mátyásföld, szervusz, szia! De jó, hogy itt vagy te is. Német Lajos, szervusz. És Fallen Angelt is köszöntöm. Sziasztok! Jó, az újonnan érkezőknek mondom, hogy ha tetszik, amit láttok, szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a Paradox játékokat, vagy a Victoria 3 játékot. Kérlek, kövessetek be, iratkozzatok föl a YouTube csatornámra, minden visszanézhető a YouTube-on természetesen. Tutorial jelleggel ajánlom figyelmetekbe a porosz kampányomat, a short videóimat, és a Discord szerveremet is, hogyha játszópajtás vagy még pluszabb infókra lenne szükségetek. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, ha ennyivel is támogatnátok egy kezdő tartalomgyártót. Köszönöm szépen. És közben 1932. szeptember 8-ára Brazília is megadta magát, egy picit kicsi lett a kis Brazília, de már robogunk is
tovább. Guyana milyen szép lett. Itt meg most Kosztarikának adunk egy nagy falatot. Uruguaynak utána majd odaadnánk Brazíliának a maradék részt. És itt azt hiszem Guyana lesz. Ezt itt beanektáltatjuk Guyanával szerintem. Jó lesz az, jó lesz az. Jó, itt partra szállunk. Tök jó. Akkor viszont támadhatom Egyiptomot, ugye? Mert támadhatom Egyiptomot. State Colonial Claim. Mi van? Gyarmat. Ja, mert gyarmatnak nézem Egyiptomot. Ó. Akkor van valami érdekes. Ennyi, egy liberét? Az kész. Hát, jó. Jó, hát. Egyiptom, engedj el. Kréta. Tessék. Ne gondolkodjál rajta. Úgy. Ez a hadsereg már jöhet is ide. Ez a force, hogy nincs egyezkedés, hanem biztos, hogy háború lesz. Tuti, ami tuti, de megyünk és háborúzunk. Na, akkor viszont bele kell pakolnunk, hogy Törökországot megetessük. Szóval. Conquestelünk, vagy Return State-elünk. Törököknek ezt visszaadjuk. Aha. Jó, visszaadjuk a törököknek. És akkor... azért van területe Egyiptomnak. Ez mi? Úgy, ez hol van? Ja, hogy az ott van. Hát azt a görögöknek kéne igazából odaadni. Szóval azt ott úgy nem. Azt úgy nem. Szóval akkor lássuk csak. Na várjunk, ez mennyi terület? 25, 50, 75, 100, 150, 175, 200. Tehát felét tudom nagyjából. 8-9 terület, hát akkor gyaloglok végig. Ez mi? Adanát kérjük el. Itt van Adana. Aleppo. Aleppót. Szíriát. Szíria. Ugye eddig minden töröknek ment, jóval helyes. Jó, Szíriát. Lebanont. Lebanon. Akkor ásszuk szépen bele itt a háborús célokat. Szóval visszaköveteltük. Palesztinát is kérjük akkor. Törökéknek. Jó, az ott megvan.
Ő nekik miért? Hello, sziasztok, újonnan jövök, sziasztok. Üdv itt a Maja Games-en. De ő nekik miért? Mindegy, nem is érdekel. Haladunk tovább. Sinai. Sinai. Az a helyzet itt, Matthew, hogy most éppen Egyiptomot is megtámadom, megetetem a török bábállamomat. Az a helyzet. Lower Egypt. Úgy, van még pontom, van. Egypt. Jó. Middle Egypt. Úgy. Már azt is elfoglalom. Suezt is. Hát miért ne? Hát miért is ne? Na, náhogy elfoglalom. Upper. És akkor marad 28 pontom. 28 pontból már csak egyet tudok belerakni. És akkor amondó vagyok, hogy legyen Edzai. Úgy. Ezért fogunk háborúzni. Szóval, így van. Ezt is megszerezzük így a végére. Jó. Fának az ára lejjebb mente. Hát nem igazán. Ami azt illeti, szóval igazából ezt még mindig termeltethetjük ki. Brutális mennyiségbe. Megoldjátok. Jó, itt is megoldjátok. Hogy? Igen, kell Suez is szóval. Tényleg, akkor így. Azt is miért ne? Jó, de szép vagy. Na, elektromos áram használat, ha jól látom, az acélművekben. Nem is rossz. Ó, tényleg választások voltak. A 75% nekünk teljesen tökéletes, nincs azzal gond. Jó. Ez mi? Ez jön? Jó, akkor azt is kikutatjuk, mert miért ne? Na, Egyiptom. Én a helyedben igazából nem háborúznék velem, de te tudod. Szóval. Ezt csak te tudhatod. Jó, itt leverjük a lázadást, és akkor az is fehér lesz. Ó. Itt ez megy ez a buli. Na, közben a törvény ezt halad tovább, ugye? Na jó, túl sok a diplomáciai játék, amihez nekem semmi közöm, szóval egy párat lezárunk. Úgyhes. Nem érdekel. Úgy. Ez mi? De örülök, Venezuela, hogy te meg föllázadtál. Na, daráljuk végig őket, de nagyon gyorsan. Bezzeg, most Venezuelában megint lázadás van. Egyen meg őket. Ha? Hihetetlen, de tényleg. Nagyon. Na. Köszönöm szépen. Venezuela anektálva lett. Costa Ricába 1932. november 15.
elindul az egyiptomi háború. És már vonulunk is tovább. Anektáljuk Angola dzsangát is. Vagy akár Kosztarikának Perut, vagy Ecuadort. Igazából Dél-Amerikát elég gyorsan behúztuk, ami azt illeti. Amúgy, ha belegondoltok. Ja, Perzsákkal lehet, hogy nem ártana csak egy kicsit javítani a kapcsolatot. Ó, meg még lehet a magyarokkal is. Akkor a magyarokkal mindenféleképpen. Jó. Ez -4, az már ott nem tetszik. Na, lassan 20 pont az életszínvonal. És jött egy agitátor. Egy komcsi agitátor jött. Na, végre ez a modernista. Nem már Egyiptom! És miért? Inkább visszaléptél. Az a 2 követelés jó volt. Na látjátok, ezért érdemes a játékba előre gondolkodni tényleg. Ugye felhasználtam megint az összes pontot, de mivel nem raktam Prime-ra a követeléseket, tehát hogy akkor mit tudom én, 2 területet nem követeltem volna, hanem inkább mondjuk még egy 4-5-öt Prime-ra rakok, hogy esetleg így benn maradjon a háborúba és tudjak hódítani. Nem? Ehelyett mi van? Törökország visszakapta itt ezt a kis mini területét, azt jó napot kívánok, megvan az 5 éves béke vele, aztán kész, tehát már Egyiptomot se bántjuk innentől kezdve. Roppant jó, de tényleg. Hát ez van. Na jó van, hölgyek, urak, én viszont elköszönök, mert mennem kell a gyermekért igazából, és amúgy is sosem 1,5 órás lesz a stream, ami megy majd ugye YouTube-ra. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, hogy itt voltatok, a lájkokat, az ajándékokat, az, hogy érdeklődést mutattok az egész iránt. Szóval tényleg én nagyon örülök, hogy itt vagytok és velem tartotok itt így a Maja Games-szel. Várlak titeket valószínűleg pénteken, meg fogom hirdetni TikTokon, Storyban is, és Discordon is, hogy mikor lesz a legközelebbi stream, de valószínűleg pénteken lesz. Szóval várlak majd oda is titeket. Aki meg még nem tette meg, kérem kövessen be, iratkozzon fel a YouTube csatornámra, ezzel is támogatva egy kezdő tartalomgyártót. Na jó van, szép délutánt nektek, és várlak titeket akkor legközelebb. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!